Tavaly már megfogdostam a Brighton GPS-es kerékpáros kütyű paletta nagy részét, és akkor az volt a benyomásom, hogy a tervezők szerettek volna egy olyan kütyűt, ami ilyen csilingelő, mézesmázas körítés nélkül éppen csak azt tudja, amire az embernek valójában szüksége van tekerés közben. És ezt most ne úgy ért, hogy mutassa a sebességet, azt jó van. Mert például a Brighton Rider 410 több mint 72 különféle adatot tud szolgáltatni egyszerre. Nem zenél, nincs színes kijelzője, nem kapsz minden edzésed után kitüntetéseket, viszont ANT Plus és Bluetooth kapcsolaton keresztül képes kommunikálni pulzusmérővel, sebesség, pedálfordulat vagy wattmérővel, hőmérsékletet is mér, és az edzéseidet is képes levezényelni. De menjünk sorjában. A Brighton Rider 410-et beszerezheted csak külön a komputert, vagy szedben, amihez a következő kiegészítőket kapod, előbújik a szőrös cickó, melkaspántos pulzusmérő és egy smart pedálfordulatmérő. Amúgy érdemes szedben venni, mert úgy nyilván jobban jössz ki. Egyébként azért smart, vagyis azért okos, mert nincs szükség hozzá egy külön mágnesre, hanem egy mozgásmérő szenzor segítségével számolja a lábunk a sebességét. Vagyis meg tudod vele spórolni plusz egy mifenének a rögzítését. A Brighton Rider 410 menősége az, hogy ez volt az első olyan Brighton komputer, ami teljes globális navigációs műholdas rendszer támogatással rendelkezik. Vagyis beszélget az amerikai GPS, az európai Galileo, a kínai BDS, meg a japán QZ-s műholdakkal is. A ZZ-vel sajnos csak azért nem, mert az nem létezik. Ez azon túl, hogy kapunk egy csomó nehezen megegyezhető betűkombinációt, azért nagyon jó, mert tovább szűkít annak a lehetőséget, hogy ne kapja jelet az eszköz. Ez a gyakorlatban annyit tesz, hogy amíg én a földszintről felsétáltam a téglaházunk emeletére, addig méterenként jelezte a szintemelkedést, szóval ez például azoknak jó hír, akik szeretnek lépcsőházban kerékpározni, de a hétköznapi gyakorlatban pedig azt jelenti, hogy szupergyorsan és sűrűn fedett fás vagy magas épületes környezetben is fajnul működik. A 2,3 szolos kijelzőn 7 adatlapot tudunk beállítani, egyenként 2 vagy akár 8 meg egyszerre megjelentendő adattal. Ezt amúgy közvetlenül a kütyűn keresztül, vagy akár az okostelefonos appon keresztül is tudom állítani. Sok időbe fog telni, de megmutatom, hogy milyen adatokat is tud mutatni. Szóval mindezt tudja, nyilván bizonyos értékekhez külső szenzorra van szükség hozzá. A lényeg, hogy a Brighton Rider 410 az tud is mit kezdeni ezekkel az adatokkal. Rögzített edzéseket vezetéken keresztül a számítógéppel, vagy Bluetooth kapcsolaton keresztül is szinkelhetjük okostelefonnal, ezt az appból lehet kezdeményezni, és ha szeretnénk, akkor a szinkronizáció pillanatában megy minden adat a Strávára, a Training Peaks-re, vagy akár a Selfroop-ra is, amiről egyébként fogalma sincs, hogy mi az, de aki használja, az most örülhet. Az edzés adatokat meg tudod nézni az okostelefonos appon, vagy a webes felületen is jól látható, meg nyilván, hogyha szinkronizáltad a Strávával, a Training Peaks-el vagy a Selfroop-al, akkor ott is nézegetheted. De a Rider 10-vel a komplet edzéseinket is levezényeltethetjük, amit jelenleg kizárólag a kütyünk keresztül tudunk neki beállítani, de ott azért elég szofisztikáltan. Egy alapedzés az bemelegítésből, edzésből és levezetésből áll, amik között válthatunk manuálisan, megadhatunk neki időértéket, vagy beállíthatunk például pulzust, kalóriát, időt vagy távolságot célnak. Intervalledzéseket is megadhatunk, és akár több ilyen különböző részfeladatot is megadhatunk neki. A komputerre gyárilag fel van töltve 2 felmérőedzés is, ami segít megállapítani a pulzuszónáinkat, illetve a körszámlálást az idő és táv mellett egy konkrét GPS koordinátához is köthetjük, ami annak kifejezetten előnyös, aki mondjuk egy körpályán edz körbe-körbe, többször egymás után. Az akku kapacitása az hivatalosan 35 órás működésre képes. A tapasztalataim szerint, amikor elkezd sípolni, hogy most már kevés a kraft, akkor még 40 percig biztos, hogy stabilan működik. Akár menet közben is tölthetjük egy powerbankról, mert az alapkonzol az bőven szabadon engedi az USB-be menetet, ami egyébként ennél a fajta konzolnál már nem teljesen igaz, tehát ott egy picit szorul a vezeték, de tulajdonképpen megoldható. A konzol egyébként opcionálisan beszerezhető a 410-hez, és azért jó, mert így pontosan középre tudod helyezni a komputert, és hogyha mondjuk országúti ilyen előredőlős testhelyzetben vagy, még akkor is lehet az olvasni menet közben az adatokat. A telefonos Bluetooth kapcsolat miatt okos értesítésekre is képes. A komputeren tudod leolvasni, hogy kész van a pacsi és érdemes hazamenni, illetve látod azt, hogy ki akar veled beszélni, és eldöntheted, hogy emiatt érdemesen megállnod, vagy majd hívjon csak vissza később. Összehasonlítva az Absolute Brighton csúcsmodellekkel, nincs benne wifi, ami szinkronizáció esetén kikerülhetni az okostelót, illetve navigálni nem tud, bár a tavalyi tapasztalataim alapján ez nem is feltétlenül hatalmas veszteség. Unblock a Brighton modelleket, amúgy jó szívvel ajánlom GPS-es komputer iránt érdeklődőknek, éppen a lényegre törő kivitelezés miatt, ami így az árat sem nyomja feleslegesen. A 410 elsősorban a fejlettebb műholdas kommunikációval emelkedik ki a többi modell közül, és azoknak javaslom, akik számára a navigáció amúgy sem kiemelkedően fontos, viszont a lehető legtöbb mértadatra van szükségük kerékpározás során. A pontos árakat, a különböző felszereltségeket meg a többi komputert a bikefun.hu weboldalán megtalálod.